Lóháton járőröznek a polgárőrök Zala megyében. Azt mondják, ez egyben a hobbiuk is, mert nagyon szeretik a tereplovaglást. Eközben ugyanis ellenőrzik azokat a részeket, ahová amúgy nagyon nehéz lenne eljutni. Főleg a külterületeken ügetnek. Zalaszent Balázson és környékén már egy éve működik Lovas Polgárőr Egyesület. Lóháton a polgárőrök így járőröznek a Zala megyei Pölöskefőn és a szomszédos Zalaszent Balázson. Egy éve még csak hobbi szinten lovagoltak, azóta már polgárőrök lettek a lovasok, több mint egy tucatnyian vállalták a szolgálatot. Folyamatos a polgárőr szolgálat. A szolgálatunk az gyakorlatilag ilyen 60 órát teljesít a lovas polgárőr szekció egy hónapba. Ez szolgálatvezénylés alapján működik gyakorlatilag. A hónap első napjaiban készül meg a havi szolgálatvezénylésünk. A lovas polgárőrök olyan helyekre is eljutnak, ahova autóval vagy akár gyalog is csak nehezen lehetne eljutni. Ráadásul a lovak elől nem érdemes elfutni. Ezek az állatok gyorsabbak és jobban is bírják erővel, mint az emberek. A lovasok jelenléte pedig távol tartja a tolvajokat a környékről. Van visszatartó ereje, mert azért, ahol egy 4-5 lovas megjelenik, az egy más látvány, mint amikor valaki gyalog, vagy esetleg autóval érkezik. Még hát közvetlen ott vagyunk a helyszínen. A lovas polgárőrség elindításával jó pár fiatalt, ráadásul több fiatal lányt is sikerült az egyesület munkájába bevonni. Vannak lányok bőven, és élvezik. A fiúk ugye, hogy hú, de menő lovas polgárőr vagyunk, a lányok meg az a fölvesszük a polgárőrös rucit, hú, de nagyon szépek vagyunk, meg közben mégis ugye felnéznek ránk, ugye amikor az ember a lovon ül, akkor mégiscsak felnéznek rá, és akkor ez olyan, az jó, jó érzés. A lovas polgárőröket a környékbeliek elfogadták, megszokták már. A munkájuknak köszönhetően nem nagyon merészkednek a környékre olyanok, akik rossz szándékkal érkeznének. A lovasok nem csak a bűnmegelőzésben segítenek, volt már, hogy elkoborolt kismalacokat találtak portyájuk közben, és segítettek azokat a gazdához visszajuttatni.